Szia! Én Tibi vagyok, ez pedig a Retrotech műhely. Ez a videó a Pentium 1-es retro számítógép építésének egy rövid kiegészítése. Miután elkészült a gép, szöget ütött a fejemben, hogy a tönkrement S3-as kártya memória chipjeit nem tudnám-e felhasználni az új kártya tuningolására. Némi mesterséges intelligencia által nyújtott segítség után kiderült, hogy a rossz kártya memória chipjei kompatibilisek a jó kártyáéval, így gond nélkül be lehetett azokat rakni az üres foglalatokba. Hozzá is álltam kitermelni a memória IC-ket a rossz kártyából. Mielőtt magam is használni kezdtem a hőlégfúvós forrasztást, mindig problémát okozott, hogy a videókban, amikben ilyen műveletet láttam, ez a rész fel volt gyorsítva. Így soha nem tudtam igazán, hogy mennyi ideig kell használni a hőlégfúvót, hogy az megolvassza a forrasztást, de ne égesse el az alkatrészeket. Így most az első 2 chip kiszedését én valós időben vágom be ide, nem gyorsítok rajtuk, hogy ebből láthassa mindenki, ez milyen hosszú művelet. Ahogy látjátok, körkörösen mozgatom a hőlégfúvót, próbálva minél inkább a forszemeket melegíteni, mint magát az alkatrészt. Mindezt csak azért mondom el, mert én legelső alkalommal némi félelemmel vettem kezembe a hőlégfúvót, mert semmi gyakorlatom nem volt a használatában, és jól jött volna egy kis oktató videó ebben a témában. Noha oktató videótól ez a pár másodperc még nagyon messze van, de talán arra elég, hogy megmutassa, nem kell ettől a szerszámtól félni. Természetesen, mint minden eszköz esetében, a gyakorlat és a rutin a lényeg. Amikor ez megvan, már csak mosolyogsz a kezdeti félelmeken. Melegítés közben a csipesszel néha óvatosan megérintem az alkatrészt, hogy lássam, tart-e még a forrasztás. Amint az alkatrész megmozdul, azt már le is lehet emelni. Hogy azért ne kelljen percekig a kiforrasztást nézni, a másik 2 chipnél már én is felgyorsítottam a videót. Mivel az IC-k foglalatba kerülnek, eltávolítom a lábaikról a felgyűlt ónt, hogy a foglalatba könnyen behelyezhetők legyenek. Következik a memóriacsipek behelyezése a foglalatba. Ezen a kártyán 2 darab 512K-s memória IC van beforrasztva, és 2 üres foglalat van. A 2 behelyezett memória is egyenként 512K, így a végén 2 MB memóriája lesz a kártyának. Ez már 800x600 pixeles felbontásnál is elegendő a 24+8 bites 16,7 millió szín megjelenítéséhez. A memóriák a helyükön, de még nem végeztem. Amikor a kártyát helyére raktam, nem vettem észre, azonban amikor a kész, megvágott videót ellenőrzés céljából visszanéztem, észrevettem, hogy a végé a kártya kimeneti csatlakozója kicsit rozsdás. Így hát leszettem a rozsdás fémrészeket, és a kis akus minidrillel alaposan megtisztítottam őket.
Aki észreveszi, hogy itt mi nem stimmel, az írja meg kommentben. És akkor lássuk, látja a Windows a teljes 2 megás memóriát. Ezt legegyszerűbben a DXDiag futtatásával tudjuk megnézni. És igen, ott van, látja mind a 2 megát. Köszönöm, hogy megnézted ezt a kis kiegészítő videót, hamarosan jelentkezem újabbakkal.